Halló? Már visznek a zsaruk? Igen. Meg akarsz szökni? Ez ugye nem kérdés volt. Ki tudsz ugrani a kocsiból? Kockázatos. Nem gond, csak figyelj rám. Amint elhalad a rendőrautók a puszta mellett, látni fogsz egy korlátot fűvel körülvéve. A fűre kiugorhatsz, nem fog fájni. A korlát mellett van egy motor, azon a lóvé meg a szerszámok. A motorral hajts el minél messzebbre az emberektől, a puszta túlsó végébe. Ott találsz egy furcsa elemet, ott leülhetsz, biztonságban leszel. Értem, és köszönöm a segítséget. Nincs mit, de hogy is van. Tartozol egy látogatással és a pénz negyedével. Viszlát!